működhetek. So there's quite few people who still not. So we're gonna raffle a ticket for them. De még vannak még pár, akik nem, úgyhogy fogunk egy jegyet kisorsolni akkor köztetek. Yeah, fine, okay, so talk a little bit and you can translate them, yeah? Yeah, okay, fine. So, yeah, I'm very happy to be here. Just come from the airport. Most érkezett meg a repülőtérről, nagyon örülök, hogy itt van. And I'm very surprised that so many traders are here on a weekday evening just to talk about the market. És nagyon meg van lepődve azon, hogy ennyi trader össze tudod gyűlni ez hétköznap este. We have in Germany some similar things, but it's not so crowded like here. Van hasonló dolog nálunk is Németországban, de nem ennyire nagy a tömeg. Even in the heydays of trading, so around 2000, this was this time where the internet bubble was and everybody was trading stocks, and so there were a lot of people meeting and talking about trading. But after that, yeah, it slowed down, and today we have maybe in a lot of towns people talking about trading, but not so much. Igen, tehát ugye 2000 környékén, amikor a nagy technológiai lufi volt, annak az idején voltak a legtöbben, de onnantól kezdve sokkal kevesebb ember volt, aki ezekre az eseményekre összejött, és ez a tendencia most is van gyakorlatilag. Úgyhogy nagyon örül neki, hogy itt ennyire népszerű ez a dolog. A lot of people just chatting over the internet and have some webinars or something like that. So yeah, that's maybe the reason why in Germany there are a lot of traders, but maybe not a place where they meet. Többségében ugye kint ilyen webináriumok keretében történik az ilyen gondolatcsere, és, vagy csetelnek, és nem annyira népszerű az, hogy így fizikailag összegyűlnek az emberek. So let me just ask a question to you. What are you what kind of traders you are? Who is trading ethics? So just forex. Csak forex. Forex. Okay, and fine. And who's trading futures? Határidős Okay, just one guy. Okay. And the rest trading stocks or just interested in this business? A többiek részvények, vagy csak érdeklődők? Not traders? Okay. Nothing both. Nothing both, just interested. Okay, fine. Just yeah. Forex business, yeah, it's very hard, big growing business. Nagyon gyorsan növekvő üzletág természetesen a forex. So maybe I can tell a little bit about myself. I started trading in 1990 in Germany. 1990-ben kezdett Németországban kereskedni. And this was the first time when electronic trading was possible. Before that, there was just this PIT, yeah, the normal exchange, and no electronic trading. Tehát ez volt az első alkalom, amikor bejött az elektronikus kereskedés, korábban csak így a parketten lehetett kereskedni, úgyhogy egy érdekes szakasz volt az számára. So, and during that time the internet was not very developed. So, ugye a net sem volt annyira felfejlődve még. What I have to do during that time, I studied at the university, and at the same time I worked for a broker company. Egyetemre járt, közben egy broker cégnek dolgozott. Because they already have some terminals connected to the exchange where I could trade electronically. Voltak termináljaik, amivel közvetlenül tudtak kapcsolódni a tőzsdéhez, és akkor így tudott gyakorlatilag kereskedni. I started to trade stocks, American stocks. Amerikai részvényekkel kezdett kereskedni. And the Eurex called former the DTB. Yeah, former was the Deutsche Terminbörse. So I traded the DAX future and the Bund future. Ugye aztán bejött a DTB, és ugye ott a DAX határidő és a Bund határidővel kezdett el kereskedni továbbra. Since this business was very new in Germany during that time, I had nobody who could teach me. Yeah. Ugye ez teljesen új dolog volt akkoriban, és senki nem volt, aki őt taníthatta volna. And I was generation one from trader in Germany. Yeah. És gyakorlatilag a Németországban első generációs traderként nyilvánult meg. I have to learn by try and error. Try and error, I have to learn by this. Yeah. Tehát ugye próbálgatással tanulta meg tulajdonképpen a dolgokat. So it took me around about 6 years until I was successful. Körülbelül 6 évbe tellett neki, mire sikeres lett. This was not such a big issue because during that time I was a student, and when I was not successful in the trading, still I don't need much money as a student. So this was just learning period from 90 to 96, around about that.
Ugye ez nem volt neki akkora probléma, mert ugye egyetemre járt, és attól, hogy éppen nem tudott pénzt csinálni, attól még nyugodtan el tudott lenni. Ez olyan 96 környéke volt. And at the end of the 90s, I traded a lot of American stocks, yeah, because this business it was very popular to trade stocks. They made huge movements, $10 each day, some internet stocks. És a 90-es évek végén, így a technológiai lufi idején ő is részvényekkel, amerikai részvényekkel kezdett el kereskedni, mert hatalmasakat mozogtak abban az időben. Yeah, and but after 2000, I tried to concentrate my business on futures. Yeah. És 2000 után gyakorlatilag csak a határidős kereskedésre fókuszált. So that today I'm trading futures and forex. Határidőn és forexen kereskedik. And yeah, my favorite market is still the DAX future. Továbbra is a DAX futures a terméke. Yeah, and then I trade a lot of times Bund future. Aztán ugye a Bundot is. S&P and euro currency. Az S&P indexet, illetve az euró-dollárt. In the currency business, I just trade the major currency pairs, not some exotic things. Az egzotikus devizapárokkal nem foglalkozik, csak a fő devizapárokkal kereskedik. And so I trade now, yeah, 96 until now, so it's 17, 18 years, and make my living by trading it. 17-18 éve kereskedik, és gyakorlatilag ebből él. Yeah, that's it. That's my story. Nagyjából ennyi lenne az ő története. Very easy. I'm working. When I came here, I asked, all individual traders, and so I asked, may have these traders their own offices or where they trade, from home or from where? And he told me, they are all individual here. Yeah, in Germany, a lot of people come together and found one office, but everybody's trading for his own. Yeah. Oké, hát ugye korábban, ugye, hogyha az ember eljön egy ilyen közösségbe, akkor van, hogy mindenki másütt van, de ugye náluk ez úgy működik, hogy bemegy valaki egy irodába, és akkor gyakorlatilag egy cégnél kereskedik. Többől kereskednek egyébként. Okay. Since you are just the whole day waiting and sitting before your computer, this is a very lonely job and no social contacts, and so it's better you have maybe come to an office where other people are also traders and you can exchange your ideas. Just talk about sports, whatever. You don't have to talk about the markets, you do your thing, but there are other guys around you. Ugye ő is azt hangsúlyozza ki, hogy gyakorlatilag a közösségben való együttkereskedés az nagy erővel bír, ugyanis gondolataikat kicserélheted a másikkal, meg az úgyis olyan személytelen, hogy csak leülsz a gép elé és csak nyomkodod a gombot. And so for my trading business, I bought a house. It's like a villa, so it's a bigger house. And in the moment, 5 people were trading with me together there. Yeah. Igen, tehát ugye épített egy házat, egy nagyobb házat, és ugye ott már összejöttek még akár 5-en is, és ott együtt trédeltek. Everybody does his own trading strategies. Yeah, so we're not talking. Oh, we should go long at the DAX or short or something. Everybody's doing his own, but everybody's trader, so we can talk about everything there. Yeah? Mindenkinek megvolt gyakorlatilag, és megvan a saját stratégiája, és ugye így volt megosztva. Szerintem nem az volt, hogy mindenki kötötte a langot, hanem mindenki a saját stratégiája mentén haladt. And everybody's trading his own money. És mindenki ugye a saját pénzével. So that's what I'm doing the whole day. Ez az, amit egész nap csinál gyakorlatilag. Jó, akkor legyünk csináljunk egy sorsolást. So just pick one, yeah? Okay, this one. Bunda. Sigalovics István. Majd a Fecóban meg tudjátok
Agyattatsz is. Pillanat. Kb. $500 számlát kapni? Hát azzal egy nem jó. Jó, mi végeztünk. Jó. Kérdés, a Forexet ugyanolyan stílusban kereskedik, mint a határidőt, vagy az valami más elvek mentén? You trading the forex at the same style, or with like futures, or you have? There's in my trading style there's no difference. Yeah, so it's only if you're trading the future, the contract size is 125,000, and if you trade forex, maybe you can choose your contract size by yourself. If you want to trade 100,000, 200,000, 50,000, or yeah. So the advantage if you're trading forex is that you have smaller. You could place smaller bets, like in the future. The future is 125,000. You could not go in smaller. You can trade a mini future, but it's not liquid. I could not recommend. Oké, a lényeg, hogy ugye azt mondja, hogy gyakorlatilag csak a kontraktus méretben van eltérés, úgyhogy a futuresnél ugye 125,000 egységet tudsz kereskedni, és ugye azt mondja, hogy ugye ez egy lot értéke. Gyakorlatilag Forexnél le tudsz menni akár 1000 egységre, tehát ebben rejlik igazán a Forexnek az ereje, de gyakorlatilag ugyanazt a módszert alkalmazza. I just wanted to ask what kind of reading you would recommend to forex traders? Reading? Yeah. Ugye, hogy a kérdés arra van, Okay. olvasmányt ajánlana a Forex. I've not special books for forex traders, but what helped me was reading all these books with other top traders and who shared their ideas. Yeah, like. These are sometimes old books, but very good ideas in it. Market Wizards, maybe you know that, for Jack Schweiger. Tehát ugye azt mondja, hogy kifejezetten forex könyvet nem tud ajánlani, viszont olyan könyveket ajánlana, ahol a tőzsdei kereskedők gyakorlatilag leírják azt, hogy mit csinálnak, és akkor ilyen ez a Market Wizards. And if you want some theory, it's not from a trader, but it's from a psychologist or whatever. It's Fantab. Yeah, these books are good. Fantáktól, ugye szintén egy könyvet tudna ajánlani, ő ugye nem trader, hanem inkább Szociológi. Azt mondjuk, which one? Fantab, everybody. Bármelyik könyvét gyakorlatilag. Yeah. About like trading in the zone. And trading in the Zoom, yeah. If you want some books about discipline, it's Douglas Trading in the Zoom, yeah. And he has two books. The other one is Abszolút jó. Discipline Trader. Is his other book, and this is very good also. Yeah. Ugye ez a Mark Douglas féle könyvek, ezek szintén rendkívül jó. Meg a trader is bűnözött. How long time are you trading? And, you can also read my book. I know this book is somebody translated it into Hungarian, and I know you can find it in the internet for free as PDF. I know that. Yeah? So you just have to search. So how long are you trading day? I mean, how long? This really depends on market conditions and on myself. So normally. A piaci körülményekhez csatolja azt, hogy mennyit kereskedik egy nap, egy órát. I'm a typical German. I like to work. Yeah. So I came to my office 7 o'clock and prepared for 1 hour for my job. 7-kor megy be az irodájába, és tulajdonképpen egy órát felkészül a kereskedésre. Yeah, 8 o'clock then I start trading with Eurex. 8-kor ugye a Eurexen kezd. And maybe sometimes already some currency, but most times the currency later. Yeah. Néha egy kis forex is belecsatlakozik, de általában az később szokta. So then most times I have a break between 12 and 2 o'clock. 12 és 2 óra között egy kis szünetet tart. And then I trade the US markets and currencies until 5 o'clock. Az USA piac és a forex, ezt körülbelül 5 óráig. And sometimes if I'm in a good mood and I have time, I still go on, and after a second break I trade from 7 or 8 until 10 the US markets, but not every time. But sometimes I just have some positions which I have to care about from the day. So yeah, like today
After the Draghi thing, the DAX spiked a little bit, and then I sold the DAX, and I still have this position, but I don't want to carry that overnight. So what I have to do is, I still have a stop in that, but before the market will close, I have to watch on my iPhone, and then I have to get rid of this position. Yeah. Jó, oké, tehát az a lényeg, hogy ugye attól függően, hogy milyen formában van, lehet, hogy még csinál egy ilyen éjszakai sessiont is, amikor trédel, tehát ilyen 7-től akár ilyen 8-ig, 10-ig is nyomathatja, de hogyha van még pozíciója, mit van neki, mint például most azt mondta, hogy sortolja a DAX-ot, és mondjuk nem akarná, hogy másnapra is tovább vigye a pozíciót, vagy éppen stop közeli szint van, akkor nyilván annak függvényében alakítja a további terméket. So you don't have nézni az iPhone-ját. Yeah, so you don't have to sit the whole day before your computer. If you're doing a good job, then yeah, you can go outside doing some sport, whatever, and just control your positions with your mobile devices. Hanem akár mobilról is tudod figyelni a pozícióidat, és tudod követni ezt. On what time frame are you trading? Most times on a 5-minute time frame. 5 percesen, legtöbb alkalommal 5 percesen keresek. And what indicators do you use? No indicators. Milyen indikátort nem használni? No indicators. Only the candles? Yeah. No, just a chart, just a price action. Just price action. So you have to understand that every indicator is calculated from the prices. Meg kell értened, hogy minden indikátor az árból számolódik. And if you understand how the calculator is calculated, you will see directly what you, if you watch the prices, what the market will do, and you don't need any calculator. Tudod, hogy hogyan számolódnak, akkor gyakorlatilag tudod, hogy mi alapján számolódik, és tudod, hogy az milyen mozgást reprezentál. I compare this, if you watch the prices directly, it's like, or if you need an indicator, it's like you want to watch the weather with a webcam, yeah? But why? You should use a webcam. You can go out and see how the weather is. Úgy érzi, hogy olyan, mintha az időjárást egy webkamerán keresztül figyelnéd, tehát minek figyeled webkamerán keresztül, menjen ki, és akkor nézd meg, hogy milyen idő van. So I watch directly the prices and develop my ideas. Azt hallja, hogy a price action legfontosabb. Mi a véleménye az automatizált kereskedési rendszerekről? What's your opinion about automatic trading systems? Some do a good job, but the problem is that if you have an automatic system, you have every time an average, and if you are ha van egy automata rendszered, akkor van egy átlagos értéked. If you decide from case to case, so in every situation, I think you can make more money, yeah, because you're more flexible. Úgy gondolja, hogy minél inkább kielemzel egy szituációt, annál inkább több lehetőséged van benne. And there are some so good opportunities which are unique, yeah, and you cannot. Yeah, this unique opportunities you can just catch if you are an experienced trader, but not with an automatic system. Azt mondja, hogy automata rendszerre nem tudsz elkapni ilyen nagyon egyedi szituációkat a piacon. But sure, you can make money with that. De igen, abszolút lehet ezzel is pénzt csinálni. Napon túl is kereskedik? Are you trading overnight? Sometimes I'm holding overnight positions. Néha megtartja a pozícióit napon túl. Van-e lényeges különbség a MetaTrader és azon a felület között, amin ő dolgozik? Is there a major difference between the platform that you're using for trading and MetaTrader 4? I'm using for several platforms, so you have to look for what purpose you use your platform, yeah? Tehát azt mondja, hogy azt kell szem előtt tartani, hogy mire használod úgymond a felületet, gyakorlatilag mindegy, hogy milyen felületen kereskedsz. So it really depends on what you're doing. Yeah? Attól függ, hogy mit csinálsz. And for Forex it's fine, yeah? Forex ez tökéletes, for futures, határidőkhöz pedig I'm using the Ninja Trader. MetaTrader-t használ. And then I have CQG also. És akkor CQG a datafeedje és a broker. I'm using several because if one is down, maybe I can still act, and so maybe platforms shouldn't go down. Good platforms shouldn't go down. Yeah, good.
Hogy egy jó platform sosem áll le. That could happen everywhere and every time. Yeah. Bárhol megtörténhet. In the moment there's a big issue with Zenfire. This is a future data feed, and Komolyabb probléma az Zenfire data feeddel. it's working since 1 week. It's not working anymore since 1 week. Yeah. Egy hete már nem működik. And it worked the last 5 or 10 years. It was. Elmúlt 5-10 évben tök jól működött, és most So what happens? The owner and the company divided into parts, and now it's not working. Whatever. Szétvált a cég gyakorlatilag 2 részre, és akkor most már nem is működik. But I don't want to stop my trading for 1 week. So best thing I have more platforms. Yeah. Ezért van neki több platform, mint használ. Are you using robots yourself as well? Or? No. Ő nem automatizál, nem használ robotokat. Gazdasági híreket szokott-e olvasni az interneten, vagy újságokban? Are you news on the internet? I'm reading that, but I don't use that. Most of de nem használja őket. it will not help you to become a better trader to understand that. Nem fog segíteni neked abban, hogy jobb traderré válj. I studied national economy. Közgazdászként végzett. And it doesn't help me with the trading job. És semmiben nem segíti őt azért abban, hogy jobb traderré váljon. Sometimes it's really misleading. Yeah. Nagyon sokszor ugye félrevezető tud lenni. So yeah. The major force in the market is liquidity, and liquidity has nothing to do with news. A legfontosabb mozgatóerő a piacokban az a likviditás, és a likviditásnak semmi köze a hírekhez. Mi segít a legjobban? What helps you the most in your trading? What does it mean? What helps me the most? Mire gondolsz? Hogy fejlődjek. You would like to improve what? Okay, the best way you could improve is that you really keep a good trading diary. Yeah. A legalapvetőbb dolog, hogy trade jegyzőkönyvet vezetsz. If you do that, then you understand what you are doing wrong, what you can do better, how you can increase your profits, how you could decrease your losses. Hogyha ezt vezeted, akkor pontosan tudod, hogy mit csinálsz, mert ki tudod mérni azt, hogy hogyan tudod növelni az eredményeidet, vagy hogyan tudod csökkenteni a drawdownodat adott esetben. I still keep a trading diary. Still after 16 years of trading, I'm still keep that. And I have a filter for everything. Yeah, I can filter out all my loser trades. I can filter out all trades against the trend, all trades with the trend, all trades in the opening. Mindent ki tud szűrni magának, ami a trenddel ment, ami a trend ellen ment, az összes trade-jét ki tudja magának. I know my profits between 8 and 9 o'clock. I know my profits on Mondays, on Fridays. Yeah. Hétfő és péntek között, vagy so it's very, you know, if you do trading on a professional way, you need all these kinds of statistics. Ha profin akarsz kereskedni, akkor egyszerűen szükséged van ezekre a statisztikákra. It's very similar to the sports business. Yeah, in the football, you need so many statistics today to know how your team is playing and what you could do better. Sok statisztikára van szükség ahhoz, hogy megnézzük például, hogy futballcsapat hogyan játszik. Yeah, and that's why I'm still using that, and it's my best advice to how to do. Azt tudja mondani, hogy ez a legjobb tanácsa arra, hogy fejlődj, hogy vezess trade jegyzőkönyvet. Holnap fogunk tőle jó mintát látni? Hogy? Holnap fogunk egy jó mintát látni tőle? Will you give us a good trading diary example? Tomorrow I will show one, yeah. Arany? Jó, holnap folytatjuk akkor. Thank you very much. Okay, thank you.